Sziszi húga, Mária Zsófia nem éppen szerelemből házasodott. Szülei, Ludovika és Miksa örültek, hogy harmadik leányukat is egy leendő királyhoz adhatják feleségül. Szegény Mária nem is tudott semmit a férjjelöltjéről, a nápolyi király fiáról. A későbbi második Ferenc, félszeg, nem különösebben szép, ellenben bigottan vallásos férfi volt. Az esküvőjüket 1859. január 8-án tartották Münchenben per procurationem, vagyis képviselőn keresztül, tehát a vőlegény nem volt jelen a saját esküvőjén. Ezt követően Mária elindult leendő hazája felé, de előtte még néhány napot Bécsben töltött nővérénél, Sziszinél. Erzsébet királyné mindent megtett azért, hogy húgának szép napokat szerezzen Bécsben. Így írt erről. Úgy tűnik, hogy a sors a szomorú jövőre tekintettel még néhány vidám, gondtalan napot szán neki. Tudom jól, hogy szegény testvéremre olyan anyós vár, aki semmivel sem jobb az enyémnél. Ezért határoztam el, hogy váratlan bécsi szabadságát olyan élvezetessé teszem, amennyire csak lehet. Erzsébet királyné egészen ide Triesztig elkísérte Mária Zsófiát, ahol a kormencói palotában egy üdvözlő szertartást szerveztek Mária számára, és ahol bemutatták neki leendő udvarhölgyét is. Ezt követően egy csónakba szálltak, ami elvitte őket a Fulminante nevű fregathoz. Itt Erzsébet királyné még egy órát eltöltött a fedélzeten a húgával, majd visszatért a szárazföldre, Mária pedig elindult Bari kikötője felé. A nápolyi királyi család itt várt rá, ahonnan Nápolyba utazott tovább. Még csak ismerkedett az új környezetével, amikor férjének apja, II. Ferdinánd király az esküvő után 3 hónappal elhunyt. ...1859. május 22-én itt a Casertai nyári rezidencián koronázták meg Ferencet és Máriát. Az ifjú király a lehető legrosszabbkor vette át a trónt. Cavour és Garibaldi célja Itália egyesítése volt. Az 1860-as esztendő döntő fontosságú volt II. Ferenc életében, ugyanis északról és délről is felfegyverzett seregek nyomultak Nápoly felé. Így Máriának és férjének el kellett hagynia Nápolyt. 1860. szeptember 7-én a királyi pár ide Gaetába menekült. Egy hónappal később azonban visszaszorultak az erődbe. Megkezdődött ugyanis Gaeta ostroma. Ebből a harcból Sziszi húga is kivette a részét. Egyenruhát öltött, fegyvert fogott, és a sebesültek ápolásában is részt vett. Az ostrom alatt a sebesülteket itt az angyali üdvözlet templomban helyezték el, ahol a királyné francia apácákkal ápolta őket. Az erőd a 102 napos ostrom után elbukott, így Gaeta hősnője és férje Rómába menekült tovább. II. Ferenc nem csak Nápoly és Szicília királya, hanem Róma hercege is, és övé a Farnese palota. Így az ex-királyi pár ide menekült. Ekkor már több mint 1 éve házasok voltak, de Ferenc nem tudta teljesíteni házastársi kötelességét, ugyanis fityma szűkülete volt, amelyen csak műtéttel lehetett volna segíteni, azonban a király erre még nem volt hajlandó.
Mária nehezen viselte férjét és annak vallási hóbortjait, ezért inkább más szórakozási formákat keresett magának. Így például kijárt fürdeni a tengerbe Osztiába, vagy órákon át lovagolt, gyakran akár férfi ruhában a Róma környéki erdőkben. A római száműzetés idején a miszticizmusra hajlamos Ferenc el is hanyagolta feleségét, aki titkos viszonyba keveredett a svájci gárda egyik francia tisztjével, Emmanuel de la Vaisée gróffal. Néhány kellemes hónap után azonban kiderült, hogy a királyné terhes lett, és nem a férjétől. Mária ezért 1862. július 7-én hazatért családjához Münchenbe. Szerette volna végleg elhagyni a férjét és Rómát. Szüleitől és testvéreitől kért segítséget, akik mind összegyűltek Possenhofenben. Viszont az édesapja, Miksa herceg, igen hamar megelégeli az örökös sugdolózás, titkolózás, jövésmenés, síránkozást, és gyakorlatilag mindenkit elzavar a kastélyból. Ahogy azt már egy korábbi videónkban említettük, a család ezt követően Passauban gyűlt össze megbeszélésre. Szerették volna meggyőzni Máriát, hogy térjen vissza a férjéhez, de a nápolyi királyné hajthatatlan maradt. A következő megbeszélés helyszíne Bádislü és München között félúton található. Ide Traunsteinbe érkezett meg 1862. októberében Erzsébet királyné és a húga, Mária nápolyi királyné. Hatalmas tömeg üdvözölte őket a traunsteini vasútállomáson. Viszont azt nem tudta a tömeg, hogy mi célból érkezett ide egyszerre két királyné is. Sisi egyébként külön levélben kért engedélyt Ferenc Józseftől, hogy találkozhasson húgával Traunsteinben, mely levél ma is hozzáférhető. A bajor kisváros főterén lévő Wiesbauer Hotelben szálltak meg, s a helyiek Máriát gyakran látták megfordulni a templomban is. A családi döntés értelmében a botrány elkerülése véget, a nápolyi királyné Traunsteinből egyenesen Augsburgba utazott, a Szent Orsolya kolostorba. Itt hozta világra 1862. november 24-én a kislányát, Daisyt. Marie Laris grófnő szerint ikreket szült a királyné, sőt állítása szerint valójában az egyik kislány ő maga, azaz Mária Wallersee volt. Viszont ezt a feltételezést a legújabb kutatások már cáfolták. Lorraine Kaltenbach, Mária titkos szerelmének leszármazottja, könyvében számol be az igazságról. Ez szerint, miután Mária világra hozta a kislányt, az édesapja családja nevelte fel őt Franciaországban. Amikor a nápolyi királyné Párizsban élt, valószínűleg felvette a kapcsolatot a kislánnyal, sőt többször meg is látogatta. A szülést követően II. Ferenc megbocsátott hűtlen hitvesének, Mária így visszatért hozzá Rómába. Ferenc József és Erzsébet királyné közbenjárására a nápoly-szicíliai ex-király végre rászánta magát az ominózus műtétre, és Mária immáron a férjétől ismét gyermeket várt. 1869. decemberében Egyiptomból a Szuezi csatorna átadásáról érkezett ide Triesztbe, a Miramar kastélyba Ferenc József. Itt találkozott feleségével, Erzsébet királynéval. A király visszautazott Bécsbe, míg Sisi Rómába indult. Utazásának két célja volt. Egyrészt az, hogy részt vegyen az első vatikáni zsinaton, Ferenc Józsefet képviselve. 9. Piusz pápa 1869. december 8-án itt a Szent Péter bazilikában nyitotta meg az első vatikáni zsinatot. Sisi az uralkodók számára fenntartott tribünről hallgatta az egyházi méltóságokat, majd a Ferenc Józsefnek írt levelében arról számolt be, hogy a zsinat igazán vicces, ugyanis föntről csak a bíboros süvegek tengerét látja. 9. Piusz pápa egy személyes audiencián is fogadta Erzsébet királynét. A pápa nagyon beszédes kedvében volt, de Erzsébet nem sokat értett belőle, ugyanis végig olasz nyelven társalgott vele.
9. Piusz a látogatást a Palazzo Farnesében viszonozta. Sisi pedig Ferenc Józsefnek gúnyosan írta, hogy az egész palota térden állva várta a pápát, aki skarlátvörös kalapban és hermelin palásban érkezett, ezzel pedig Erzsébetet Karolin Auguszta császárnéra emlékeztette. Erzsébet királyné római útjának másik célja az volt, hogy Mária mellett legyen a második gyermeke születésénél. Itt a palotában éppen Sisi születésnapján, december 24-én született meg Mária és Ferenc kislánya, Mária Krisztina Pia. A hosszadalmas és komplikált szülésnél Erzsébet is segédkezett, és ő lett a kislány egyik keresztanyja, a pápa pedig a keresztapja. De sajnos 3 hónap múlva a kislány elhunyt. Mária több évtizeddel később, 1925-ben halt meg Münchenben. A férjét és elsőszülött lányát is túlélte. Ezt követően koporsóját és férje földi maradványait is Rómába szállították. –1938-ban itt, Rómában, a Palazzo Farnesétől nem messze helyezték nyugalomra Ferencet és Máriát. Egy meglehetősen nyughatatlan és kalandos élet után nem igazán nyert békét halálában sem a nápolyi királyné. De végül a 20. század legvégén itt, Nápolyban, a Santa Chiara kolostor kriptájában helyezték el férjével és kislányával együtt. Ha szeretnél tőlünk több tartalmat látni, iratkozz fel a csatornánkra és írj kommentet. Találkozunk egy következő videóban.